Téged is hoztak már kínos, kellemetlen helyzetbe a gyerekek? Nemrég elmentünk jelmezkölcsönzőbe, és a gyerekek izgatottan várták, hogy felpróbálhassák a korábban lefoglalt farsangi jelmezeket. Rengetegen voltak, szülők válogattak, vagy hozták vissza a jelmezüket, várni kellett. Mikor végre sorra kerültünk, és a legkisebb magához ragadta az unikornis jelmezt, a középső fiam csillogó szemmel várta az imádott pókember felszerelést, míg a legnagyobb a rendszigorú őre szeretett volna lenni. Az övét keresték, amikor a kedves eladó hölgy hátulról kiabálva, hogy mindenki hallja, megjegyezte, hogy megtalálta, de sajnos bilincset nem tud adni hozzá. Erre a nagyfiam kihúzta magát, és visszakiabált neki. Nem baj, anyáéknak úgyis van otthon. Némi kuncogás a hátad mögül, és közben a szemed sarkából látod, hogy minden második apuka felkapta a fejét és méreget. Miközben te tudod, hogy mindössze a csajoktól a lánybúcsúdra kapott vicces bilincset találták meg a gyerekek valamelyik fiúk alján. Te is voltál már hasonlóan ciki helyzetben? Mit csinálnál ilyenkor? Írd meg nekem kérlek kommentben, és kövess be!